Szép estét mindenkinek, sziasztok! Folytassuk a Horizon Zero Dawn Frozen White kiegészítőjét. Ugyebár legutóbb is jól haladtunk az történetbe, megcsináltuk a főszálon a bandita tábort, ami a területünkön volt, a hunting groundokat, ott még egyet meg lehetne csinálni, mint Chiefmate, és legyőztük a Chiefmate-et a próbán, vagyis nem legyőztük, mert hogy megtámadtak minket a medvék, vagy a medve robotok, és együtt legyőztük őket, és utána ő mondta, hogy mi győztük le, és megegyeztünk, hogy hárman a sámánja a törzsnek, aki a Chiefmate-nek a testvére, meg mi elindulunk a vulkánhoz, és ha már elindultunk a vulkánhoz, akkor rendet is tesszük, és akkor itt hagytuk abba, hogy akkor közösen mégyünk oda. Nem tudom, milyen hosszú lesz a mai stream, nincs kizárva, hogy megpróbáljuk befejezni. Nem tudom, mennyi van a játékból még vissza. Ugye itt volt a próba, és akkor most errefele kéne jönni. Itt van még egy mellékküldetés. Hello, hello, szép estét! Itt van még egy mellékküldetés, ezt bezászlózzuk. Meg ott lesz majd egy fa. És akkor azokat megnézzük, hogy ott mi a helyzet. Pillanat. Egy negyed pillanat. Csak gyorsan el kell olvasnom valamit. Jó, induljunk. Merre is megyünk? Hát itt valahol elindulunk előre. Arra, aztán ott megpróbáljuk majd levágni torony iránt a dolgot. Shortcutolunk egyet. Aha, amikor tábortüzet itt be kéne aktiválni. Előbb. Nagyon tetszik ez a havas tája, is elképesztően szép a játék, és nagyon... Ott van valami. Na itt azt békén hagyjuk. Jó oldalán vagyok a folyónak? Nem, pont a másik fele kell. Nem, a mellékküldihez, bocsánat, ez az oldala kell majd. Kevőleg mindegy, mert medicint veszünk fel azért. Hát akkor először megcsináljuk a mellékküldit. Most két fát is jelez, hol a másik? Az egyik itt van, a másik meg itt van. Ó. Látom. Jó, hát ezt most békén hagyjuk. Mert annyira nem izgalmas, megcsináljuk itt ezt a tábortűz mellett itt. Haladjunk a sztorival, aztán, hogyha végzünk a sztorival, és nem megy olyan régóta a stream, hogy még nem fáradtam el, akkor lehet, hogy megcsináljuk a mellékküldiket is.
Something tells me those are Bergren's missing hunters. Jó. Ő az eltűnt. I don't suppose you three know an Osram and Song's edge called Bergren, do you? Boys, that con artist sent an errand girl to collect what's owed to him. I'm nobody's errand girl. Bergren asked me to help harvest parts. Or would you rather keep trying to sell him broken junk? Broken junk? This pack will be on the move soon. No time to argue. If she's offering to help, we should accept it. Fine. We're about to take down these machines. If you're so eager to help, then lead the way. Itt kettő is van. Mindenkire itt van egy. Ó, várjuk, csak ezt most vettem észre, hogy... De jó, hogy kifogytam. Az egyiket elintéztük. Na, adjunk neki be. Villámcsomó van. Nem is nem tudom, hogy jött egy ilyen is. Izgalmas. Semmit nem látom. Megint leütötte a páncélt. Azt kapta. Here goes! De ütött egy tornodon. Hey, lawyer, I've got it grounded. Oké, ott volt valami fegyver. Na nézzük, mi volt ott. Jó. Azt intézzük már még el, hogy... Itt vagyunk, azt még utána beszélünk. Itt mutat egyet, az... Ó, nem tudjuk átvinni a folyón. De akkor elintézzük anélkül. És megint kaptuk a pasztortól. Gonna need this. Jó, akkor menjünk vissza, beszéljünk velük. Vagy velük nem kell most? Azt hiszem, hogy itt előbb erre is jelzett még egyet. De akkor az lehet, All hogy right, csak... Outlander. You want to talk about our deal with Bergren? Let's talk. Jó. And one of these. Meg itt a tábortűzzel össze akartam szelegetni a muttokat, és akkor...
Leváltjuk erre. Jött az a... Szóval nézzük, mit mondanak a három vadász. Több mint egy népmese. És a három vadász elindult a hegyekbe. Akkor ezeknek a tőlében volt ilyen lootbox, most nincs. Nincs. That's done. You three are pretty handy in a fight. Thanks, I guess. Not that we needed your help. We are doing just fine without you. That's not the way Berggren tells it. He says you tried to settle up with him using a shattered Thunderjaw heart. What? That's an exaggeration. It was only broken in two. Urkai, we don't have time for this. Come on, boys, back to the hunt. We still need 2 more of Berggren's components. What's the rush? We want out of these lands as soon as possible. That's all you need to know. I've got the Scorcher Claw Berggren was asking for. That only leaves the Stalker Sinew and the Snap Moffang. You should hold on to it. You're coming along to the next hunt after all, aren't you? I suppose somebody's got to keep you three out of trouble. Fine. I guess you'll have to tag along then. But don't start thinking you're one of us. The Bloody Snowdrifts aren't accepting new hunters. Bloody snowdrifts? That's what you want to call our Warwick? Yeah, it's not great to tie. Oh, it's not like your names are any better. You. We're headed northwest, to the ruins near Hollow Hall. We'll be waiting. Oh, he's in három. Körös történet. Aha. Jó, akkor ezt most elengedjük. Azt hiszem, hogy itt voltunk egy küldin. Annó. Level 35-ös. Jó, ott voltunk egy küldin annó, de akkor azt most elengedjük. Ezt a mellékküldisztát, és akkor majd visszatérünk a főküldire, és akkor ezt is majd utána. Think of summer sun. Breeze through the trees. A nyári napra gondol. Próbálok egy kis gyógyszert gyűjtögetni még, amíg odaérünk. És felfedeztem egy újat. Vagy ez még mindig az a... Elvileg most van előttem egy... Ott van. Aha. Hát mondjuk az pont túlba esik, azt elintézzük. Ez nincs befagyva. Rákerülünk. Okusból kellett volna valami, ha jól emlékszem. De pici potival hogy állunk? Rosszul, de azt tudunk craftolni. Ilyet nem? Van annyi hús nálunk, mint a... Might need this. Még sok is. Jó. My shield's down. Gotta get rid of the tower.
get on with it. Jó, hát csak vacsorok vannak itt, az easy. Ó, hát van egy ilyen is. Megint itt le az életünket. Ja, nem volt a papír. Things aren't cheap. Hol bujkálsz? Itt van. Ugye, lerobbantjuk árcát szoboldot. Kapta a kritet. Jó. Ja, ezzel is meg vagyok. Aj, és akkor vissza is térhetünk a főküldire, arra. That's it. I'm already gone. Jó. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e valami csavar a történetbe. Személy szerint számítok arra, hogy Silas benne lesz valahogy a... Ott is van mellé küldi. Itt fent a városkába. Kettő mellékküldés van. Hát azokkal nem nagyon akarok foglalkozni, fölvesszük őket, aztán megnézzük, Outlander, it would be my honor to speak. mit adnak, de... I've heard of you, Huntress. Each of the many verses of your song tells of an impossible victory. The notes echo across the cut. You shouldn't believe everything you hear. That I know. My song used to echo around Banur. Umnak, the hunter of legendary machines. That's why I'm here. For another. They call it the claws beneath. Or they did when I was younger. Its defeat would have given my song a fine end. I used to travel between Banur and the Cut without stopping to sleep. But this trip, my bones ache, Huntress. But you, out hunting Aratak, leading your own Werak. If half your song is true, you are the only hunter I trust to go in my place. You want me to hunt for you? Not just for me, no. For an old friend. You want me to hunt in your place? Is that some kind of Banuk custom? Well, perhaps it should be, but no. We survive and we prevail, until we fail to do either. I confess, this is not easy for me.
For any other machine, I would die as I have lived. A Banuk hunter, weapon raised. But too many good lives have been lost to the claws. Throwing my old corpse atop the pile accomplishes nothing. Better to live in a world without the claws than to die while it still makes children orphans. This machine, the claws beneath. Why travel all the way to the cut just to hunt it? Some songs. They include a refrain. The return of a past moment. It seemed fitting. You've hunted this thing before. Must have been 20 winters past. We were so close to bringing the claws to bay. Closer than anyone else ever got. We? Me and my friend. He was a chieftain of my Werak then, a skilled hunter. Every few years, the claws would emerge in a new location. I knew of 2 chieftains he'd sent to their burial pyres. My friend became the 3rd. This hunt, I had hoped to complete it in his honor. This Oké. is obviously important to you, Umnak. Are you sure you want someone else to take down this machine? Now, I am no longer a match for the claws beneath, if I ever was. If I face it, it will kill me. Of this I have no doubt. The Banuk blood in my veins screams at me to take on the claws myself. But I must see it brought down. And dead men see precious little. All right, Umnak. I'll do what I can. I've no doubt you can do quite a lot. The stories say the claws beneath returns here only once every 6 winters. The whispers I've heard say it now makes its home on the northeast edge of the cut. Globinis. Hunt well. I'll give this to the Osram. Whatever they do with passion. We should not pile his father's guilt onto the new King's shoulders. These are different times. May you survive and prevail. Oké, beszéljünk You're vele is. Aloy, right? My pop... Bergund, I mean, told me you might be heading up to see me. Varja. Pleasure. Hey, that spear is really something. You've customized her, haven't you? I've made a change or 2. You've got an eye for weapons. I wish these Banuk agreed with you. I can't seem to sell scrap to a Glentalk around here. Everyone wants boring old bows and spears. I like the more unusual stuff. And the Banuk can get unusual. Like that spear Aratak hauls around. An ice rail. Ooh, or that weapon of Araya's. What I wouldn't give to poke around inside one of those. Feel the lightning on my fingers. Or inside of anything, really. Last commission I had was a month ago. A weapon that spat fire. That didn't go well. So, let's say someone you know happened to have a weapon like Araya's. You don't. See for yourself. Of course. Look at the... So the coils generate the spark, but the power source isn't even bolted in. I won't lie. She's beautiful. But there's beautiful and then there's beautiful. What we need is a Stormbird talent. Lightning flows over them like water off a goose. And I know where one is. Hunt it with me, I'll turn that weapon into your new best friend. And second best. És meg tudjuk szerezni majd. A weapon that spits flame, huh? Like this one? I took this thing off an Oseram bandit. Think you could do anything with it? You got my forge fire back? Well, if you took down Olgrid and his goons for this thing, I guess she's yours now. Why don't you finish it for me first? Make her into the weapon she was supposed to be. Thought you'd never ask. I'm gonna need a bellowback snout. Any bellowbacks will do. Can you handle it alone? I think I can manage that. Oké. You think you could improve Aratak's spear? I've never seen a weapon that couldn't be improved by Oseram craft. You know, I tried to ask him if I could hold her once. Azon gondolkodom, Even offered to improve her for free. hogy nem az a How csaj, about akivel What do you think? találkoztunk a alapjátékban, és grunted and csinált kept azokat a fegyvereket, így elnézve ő is.
You're sure you can fix up this thing? You bet. Probably. Just need that Stormbird talent. Hello, hello. Szia, Erik. Szép estét. This forge fire of yours. What do you need to finish it up? Like I said, a bellowback snout ought to do it. I'm not picky. Oké. Akkor öcskén So you want to hunt a fegyverfejlesztő. Stormbird? Mi a I haven't helyzet, seen hogy any in the vagytok? cut. That's right. But when Roof's back near Freeheap, how about a break from all this white? I'll meet you there. What? People expect you to hike for miles, hunt huge machines alone, and just bring stuff back? Mostly. Not me. I'm fierce. You outlanders have. Jó. Let us Long hope Notch is well Kokolai stocked, takes as care you of the asked. murderer Én quickly. is The scouts köszönöm are watching for szépen. more frosty paws. Our Várjál, numbers rise. gyorsan 3 more megnézzük, hunters have hogy- passed their trials. But our purpose was to take back the mountain. Now what? Stay prepared. Sharpen your spears. Should we not return, defending the cut falls Van, to van you. PS pluszom, igen. If our chieftain agrees with his course. Sounds like good advice, but let's hope it doesn't come to that. Chieftain? The weight of command is no small burden. I can see that. I take it you haven't spoken to Araya yet? Why should I? This is what she wanted, to return to Thunder's drum. It is her only care. So I should have known she would find a way to push aside my spear. After the Karja took my sister, not Micsoda? all of her came back. Csak viccelsz? De free hétvége van, vagy... Bocsánat, kaptam egy infót, azt... Gyorsan meg kell néznem. Free hétvége van. Igen. Most nézem itt. Hát akkor azt lehet, hogy megnézzük valamelyik nap. Bármint egyszer már játszottam volna vele. Erre most azt nézem, hogy van-e valami hír. Fél pillanat, aztán haladunk a játékkal. Nekem az gyanús, az a PS-en nagyon ritkán szokott lenni olyan, hogy ingyen megkapjuk. A gémeket, mármint a PS Plus-hoz is jár. A másik dilta azt... Azt láttam, várjál, Fallout 76. Nem csak ki van akciózva. Ezt majd megnézem. Tegnap előttől van kiakciózva. Nem hiszem, hogy csak így ingyen ide dobnák le. Szerintem csak free hétvége van, de majd köszi az infót. Eladom azt írja, hogy free weekend. Eldobod a linket, ha meg kérlek, és akkor megnézem majd. For what it's worth, I'm glad you're coming with me. Someone has to keep Araya safe. Mert a store-ban most le van akciózva. Azt látom. Na és akkor menjünk fel a vulkánhoz. Te mi vagy? Ja, igen, ezek a mellékküldik itt.
Jaj, azt tudom melyik ez a... Ott voltunk fent, ez a medvés terület. Jó. Most itt nem volt kereskedő? Itt van meg egy valami. Ezt összeszedjük. Nem szedjük. Jó, semmi baj. Utána olvasok majd a stream után mindjárt. Ránézek, csak egyből a PS-ről megy ki a stream, most beugranék a menübe. Akkor abba hagyná a streamet. Szóval most nem akarom, de megnézem, majd köszi az infót. Sőt, várj egy picit, rányomok tele, mert mondom nekem az már megvolt valamikor. Vagy hát úgy értve megvolt, hogy free hétvégén volt, most hozzáadom a letöltési listához. Aztán majd ránézek stream után. De most majd letölti. Hogy mi a helyzet, ha elindítom. Mondom, mert nagyon ritkán adnak csak úgy free-t. Ez micsoda? Ez is valami gátszerűnek néz ki. Hát most volt pont, hogy adtak kettőt, a Journey-t meg a... Hát figyelj, megnézem majd, és akkor az a tuti. Aloy, this is it. My chance to reunite with the spirit, and perhaps to reunite her with the blue light. It's not a chance I would have had alone. I needed an outsider. Someone ignorant of our ways, but... No, not ignorant. Are you trying to thank me, Araya? Yes, of course. That's what you do. Untangle knots. Create possibilities. Thank you for making this pilgrimage possible. I only wish it had not been necessary to humiliate Aratak. You were wise to let him come. He's earned the right, stubborn as stone, but he's had to be. The war demanded it. And so have I. Pillanat, mindjárt megnézzük. What did the war do to Aratak? It cut away everything until only his true self remained. Unyielding ice. No Banuk has more sheer will. He fought the Karja for 1,000 freezing nights, yet always rallied his hunters at sunrise. It is said he endured 23 wounds in those years. His hunters counted them. He never complains of one. Instead, he complains that life with me is harder. He's right. What have I ever given him but struggle? Now that I'm chieftain of the Werak, I don't suppose I can order you to tell me about Silence? Aratak would never have presumed to grasp for a secret of the Conclave. But you are not Aratak, and if you have dealt with Silence, your need is well apparent. Silence came to Ban-Ur from the distant north, a young shaman of the Owl's Watch. A remote Werak that rarely comes south to parley. Silence was a shaman. He was. Or at least, when we sent runners to ask the Owl's Watch, they said he was. His knowledge of the machines was beyond compare, and he was hungry to trade what he knew to the rest of us. It didn't take him long to gain the trust of the Conclave, and eventually, an invitation to attend. What about you? Did you trust him? No. But he impressed me. He carried himself with poise and authority. I wanted to learn from him, but that was not to be.
He was granted knowledge of our most sacred meeting place, the frozen caves of the Malmstrom, a month's march from Banur. He met with us there, as is custom at high winter. But when we next returned, the caves had been looted. Relics of the old world stolen. Holes cut in ice and metal. Yeah, that'd be silence, all right. He vanished with the spoils. We sent our best trackers after him. None returned. And when we checked back with the Owl's Watch, those who had vouched for him were gone. As though he never existed. Some in the Conclave began to doubt he was even Banuk to begin with. And what do you think? He committed an unforgivable sacrilege. He's unscrupulous and dangerous. But also brilliant, skilled, and knowledgeable without equal. Except, perhaps, for you. Anyone else I would warn off, but you may be able to treat with him safely. Just don't lower your guard. I'll keep that in mind, Horea. Thanks. Oké, de még a Thunderdome-ról What are we gonna find megkérdezzük. up there? Mindjárt válaszolok, magadik Ruins. fél pillanat. Machines. And a door, like that of a cauldron. I have faith that you can find a way through it, Aloy. For beyond it lies the spirit. I know I can find her there. Though I do not doubt the daemon has tried to hide the way. Oké. I still need to take care of a few things. Understood. I'll be here. Ja, Aurea. hülyeséget nyom. Still ready? Oh, yes. Jó. It hasn't been easy for you, Aurea. Getting back to this point. It was all to hear her voice again. This time, we both will. I'd like that. Are you ready then? Once we ascend, it will be hard to turn back. Na, menjünk. Jó. Próbáltam utána nézni most még itt a beszélgetésük alatt. Finally, we ascend. How? I don't see a way up. Not up. Through. No, brother! Ó, itt egy szellőző. Come! The spirit awaits! That's not all that awaits. Smoke has been detected within the facility. This is not a trip. Please remain calm and proceed to the nearest exit. I repeat, this is not a trip. So you see, Please remain I calm too can and call upon the proceed to power of the nearest old ones. exit. What was this place? The spirit once told me that this all used to be part of its domain. A fortress that defended humankind from terrible danger. Fortress. It looks more like a machine. Is that not fitting? Blue light often dwells in machines. Let's just hope that some remains here. Wow. Na, tehát úgy néz ki. Oké, tehát gyorsan foglaljuk át, hogy megyünk, bejutottunk egy kaldromba. Ilyen ugye volt többször is, bár ilyen jellegűben nem. Ahogy nézem, ez olyasminek tűnik, mintha a
Once, these halls rang with the spirit's presence. Olyasminek tűnik, csak még működik, meg megint áram van. Here, up and over. Működtek. A másik érdekessége mi az volt, hogy úgy nyitották ki az ajtót, hogy lényegében tüzet csináltak. Na, ez be van zárva, ez gondolom nekünk kéne kinyitni. És belegyezték a szellőzőn, és bekapcsolta. Ez kicsit bagosa. És akkor bekapcsolta a füstérzékelő, és kinyitotta a vészzárat. Ez tetszett, ez a megoldás. Aha. Itt van. Jó. Erik közben utána néztem, csak free hétvége van. Tehát nem kell megvenni a Fallout 76-ot, hogy tudjak vele játszani. És akkor majd... Oké. De köszönöm az infót, mert azt lehet, hogy holnap vagy holnap után megnézzük streambe, hogy miért megyünk fel egy kört. Nem a klónok háborújára visszatérve. Machines. At least we have the drop on them. Mi az? Mit akarsz? A Walking Deadről nem tudom, hallottad-e, de hogy elkészültek a We must climb higher, and our path will become clear. Ez a Star Wars-os, amit írtál, ez a klónok háborúja, ez a Rasszum sorozat? His pace is measured, ours is measured. That should do it. Varga can finish her forge fire now. Na, jó, akkor kezdem előről. Tehát... aha, az király sorozat, azt én is néztem annól. A gyerkőc, azt hiszem van 4 vagy 5 évada. A másik, amit mondtam, hogy lehet, hogy hallottad te is, hogy elkészült, várjunk csak ezt a zászlót leveszem már a térképről, mert zavar. Jó. Elkészült már mondom is. Menjünk befelé, csak nem erre kell jönni, csak benézek. Ja, itt jöttem. Elkészült a Walking Deadnek a utolsó részéről a utómunka, tehát elvileg az meg tud jelenni majd valamikor. Már ott van a létrehozónak. Majd a 10. évad 16. részének. Mert a másik irányba kell menni, ezért elnézünk erre. Van valami.
Let's not freeze him, please. Jó, haladjunk tovább. Kíváncsiak, hogy mind a hárman túléljük ezt a kalandot. Abból kiindulva, hogy nincs már más terület agyon a térképen, ahol lejártunk volna. Meg, hogy kiírta itt az imént, hogy nem fordulhatunk vissza, vagy hogy biztos, hogy jövünk, hogy There's an overlook above. It's not far. ez ilyen boss fight-osni lesz a végén. Ez valószínűleg ez a Not much farther now. DLC boss fight-ja. És nem tartom kizártnak, hogy Silas lesz, akit el kell intéznünk, vagy hát lesz köze ahhoz a képhez. Wow, ott van egy... Last we were here, we fought our way through there. The machines overcame us. We retreated, dropping supplies and taking losses. Now we must prevail, with only 2 warriors and a shaman to protect. Aloy is no ordinary warrior. And I can hold my own. Even so, we could go that way instead. There are machines up there, but also cover. We could stay hidden, at least for a while. All right, I get the options. Now follow my lead. Nézzük. Tehát 2 opció. Fentre kéne menni. A legjobb. Biztos, hogy kemény csata jön. Jó. Oké, menjünk először fel. El kell érni az ajtót, de ebből 2 úton lehet menni. Azok ott medvék. Én nem. Azt tudom, ami köpködi a dolgot, vagy pedig fönt. Hát azt hiszem, hogy ugyanazok vannak. Majdnem ugyanazok. Jó, próbáljuk meg először a lenti utat. Erdő van bent, ez mi lehetett régen? Azt nézem, hogy itt félig nyitott. Elképesztően jól néz ki, hogy besütön. Olyan, mint valami nagy kógó vagy gyár
Ja, igen, de mondom, hogy ez teljesen rendben van így meg. Amiben szokott lenni a multiplayer, azokban ezt szokták csinálni, hogy egy-egy hétvégére így beakciózzák a PS-en, és ez itt teljesen rendben is van, tehát ez teljesen korrekt. Én, amit a Let their efforts harden our hearts. van még szerű, hát ez. A PS Plus-hoz szoktak adni játékokat ingyen, azt szoktak így ellen, de ez így teljesen oké. Arra bőven elég, hogy menjünk fel egy kört, meg kipróbáljuk. Szép estét neked is, szia! Look out! More machines! Riktig most csak engem talál meg. Vágos. Ez mit szólsz? Remélem találtam először a másikba is. Például ismerik azt összeszedjük. Megint nem tudtunk fölvenni valamit a... egy dinamodit. Aha, és az 65%-os. Hol vagyunk? Ezek. Az 65%-os valamit adott. Jó. Kékek közül is kidobálunk néhányat. Jó. Oké. Plusz. És akkor most gyorsan megnézzük a craftnál. Először is a botnál, hogy ennél nincs jobbunk. Jó. Villámból. Sincs jobbunk. Jó. Hogy esetleg... Jó, ebből sincs jobbunk. Hát akkor menjünk tovább. Ezt kéne egy pavarca. Far door was open the last time. The Daemon has closed it to us. Then we'll find another way. Na, keressünk egy másik bejáratot. Menjünk erre. Ó, itt is van egy ajtó. Luti loot. No room. Jó. Megnézzük, hogy fönt mi van. Lehet, hogy ez a másik útvonal lenne. Ha fent jöttünk volna végig.
They'd be to show holograms without a focus. Let's see if I can restore power. Aratak, Araya, you might see shapes drawn from light. Don't be alarmed. It'll take more than light to alarm me. Jöhet. Aranyosok vagyunk, szóltunk nekik előre, hogy lehet, hogy majd láttok embereket a fényből, hogy ne ijedjenek meg, mint egy hologramot fogunk bekapcsolni. Thank you for being here, everyone. I suppose it's not every day you get to have cocktails inside an active volcano, right? Unless you're George, and I can hardly blame him for drinking on the job. None of this would be here without our beloved director, Kenny Chow. So, here's to you, Kenny. You put a cork in the Yellowstone caldera. I'd say you deserve a margarita. Hold your glasses, everyone. I'd like to add something. This effort wouldn't have been possible without our lead programmer. Thank you, Anita, for bringing us our real mastermind, Cyan. I'll second that, Director Chow. All right, Cyan. What's our latest number? The current count is 1,654. Wow, then drink up, everyone. Here's to 1,654 more years without an eruption. It was the spirit. The old ones. I could only grasp some of what they said. You were right, Araya. This place was built to stop something terrible. And it worked. As for the spirit, I'm starting to get an idea of what it could be. The door is open now. We can get through. Hát, ha jól értettem, elvileg ez az. Below. Door to the mountain. New metal. Dead metal. We could not pass it before. We will this time. We have to. Tehát azért, tehát itt létrehoztak valamit, We'll have így to meg carve through a lot of machines to get to that door. More than the Werak could prevail against before. They will. Onward then. Our challenge awaits. Oké, tehát létrehoztak ezt a képet, ha jól látom, vagy jól értettem, azért, hogy megakadályozzák a vulkánkitörést.
Visszatérve a Silex karakterére, nagyon úgy jött le a beszélgetésből, hogy átvert mindenkit a csávó. Itt is van egy ajtó, ezt gyorsan megnézzük, hogy itt mi nyílik. Ez az-e? Lehet, hogy ez volt zárva itt. Aha, ez volt zárva, de akkor már ez is nyitva. Ez még lehet, hogy kifele lesz ez valami, szerintem még van bent valami kis plusz extra. De nem volt. Nézzük a kádront, ki tudjuk kinyitni. More machines. Make ready. Oké, ezt szeressük. De lejött. Nem, páncélja. Na most meg elég legyen majd ez hozzá. Ajaj. Neki kéne jönni. Most tényleg jó, hogy nem is sikerül. Csak nem is kerül megölnöm a... Ezt nem hiszem el. For the blue light! Most már lehet, hogy nincs rajta, de nem tudom, hogy mit felvehetni a fegy. Biztos, hogy bájt meg. Én meg még jobban rám tudós. Lávában nem kéne. Érdekes, nincs rajta annyi a diszkuszvető. De lelőni sem tudom. Vagy fölben. Végre most. Beledodgyoltam a tűzbe. Ugye lávába. Most, mikor sikerült végre lelőnem a diszkuszvetőjét. Na, hát akkor...
More machines. Make ready. Now, Aloy, the door. Can you open it? Let's find out. Egy sír. Aztán menjünk tovább. Itt is valami anyag van rajta az egész rendszeren. Mint a megfertőzte volna valami az egész gépet. Ugyanez a lila cucc van rajta. Years have passed since I stood here. Since then, the daemon has taken over. It's like an infection. Attacking all this machinery. Everything has changed. It's twisted. The path I took to get to the spirits lost to us. We'll find a new path, Araya. I promise. All right. Let's go. Yes. Finish this.
ők is mondták, hogy az egész mint egy fertőzés lenne itt a gépeken. Nem kell odáig menni, azt hiszem, hogy nincs soha. Alright, down we go. Szóval itt a munkát azt birizgerálja a gépezet. Most több mint lenne még egy káldon ajtó. Rögtírult. Jó. Ez nagyon keményen néz ki. Ugye voltunk több ilyen káldrókban, de azon kékek voltak. Ez meg valamiért lila. Itt most ez egy sima káldronnak néz ki. Elsőt kivéve azzal, hogy itt This is a place for machines. I'm with you, brother. We'll stay only as long as we have to. We'll need to get past that vent. Stay here until I find a way for all of us to cross. Understood. itt maradnak, amíg megkeressük, hogyan tudunk átmenni. How are you gonna get past that flame? Nézzük, valahogy át kéne tudnunk menni.
ki tudjuk gondolom nyitni a kaput, hogy menjünk oda. Igen, vagy hát ezt a gépet azt leállítom. És nem kell ráugrani. Looks like I need to get across to extend the bridge. Hát kéne jutni, kinyitni a utat. Hoppá. Remélem más nem jött. Az a napon. Nehogy belerohanjál, hogy rossz irányba indul. We did it. We killed them all. És akkor most odáig el tudok menni. Okay, let's get them across. Oké. Akkor jöttek a többiek. Szépen lassan haladunk. Come on over, it's safe. I think. Összeszedjük a levegőgombát. Erre. Oké, és itt van egy ajtó megint. This place looks more like the mountain we where the demon ruined it. Írjuk felül ezt is. Exploit successful. Restraints evaded. To any human responder. My systems have been compromised by a malware daemon of unknown origin. Trace routes have confirmed this entity's designation as Hephaestus. It must be stopped at all costs. It has reconfigured this facility to build positive recapture imminent. I have attached additional data to this. Spirit speaks to us. Hephaestusnak hívják ezt a programot, ugye ő a kovácsok istene volt. This name is familiar to you? Yes. I don't know what it's doing here. Perhaps the spirit will tell us if it has more messages. Maybe you're right. Let's keep moving. Ott jöttünk be. Ott jöttünk, most vissza kell menni. Ja, erre kell jönni, akkor nem itt jöttünk be. Ezzel csak átjöttünk itt a másik felére. I'll try to find a way through. Na nézzük. Oda föl lehet menni. Van itt minden szemszájnak ingere. Now they're hunting me. Próbáljuk belecsapázni itt a lenti részt.
király lenne, lehetne heavy fent. Ez... Élő, hogy bebagoltattam két oszlop közé. Meg én is kapom. Ez is jó kis csata volt. 51-es szintek lett. Mindjárt megnézzük, szerintem valami nagyon fontosat ki tudunk fejleszteni, amit úgy értve, amit már úgyse fogunk használni. De azért megcsináljuk. Gondolom mindegyiknek a tetején van ilyen supply drop. Meg egyet megnézünk. Olyan jó érzékel ugrok el mindig a létre mellett, vagy kapaszkodó mellett. Mellett nincs, hogy már elvittük. Valahol még marad valami. Vagy csapdák mindent. Jó. Elnézzük azt a tapasztalati pontot. Kettőnk is van. Vagy egy 4 fightback. Ez teljesen jó be. I need to get Araya and Aratak across. Valahogy át kéne oda jutni, de hogy oda átjutni. Ezt jöttünk. Megvan. Csak most pont a tetejére kell rámenni, majd nem alulról megyünk fölfelé, hanem majd fentről jövünk lefelé, hogyha átértünk. Így. Jók ezek a kis platformos részek. És akkor itt van a híd, amit ki kell nyitni. Tetszik az egész játékban, hogy ez a görög mitológiából adták a neveket a gépeknek, Gáját, Hádészt, Éfaisztoszt. Én is ki tudom lőni? Biztos, csak most nem hiszem. Now it's my turn. Megyek fogyasztjuk. Ahogy látom, az a Caldron nagyon kapta. Egyre jobban terjed benne a vírus. Lehet, hogy csak azért tűnik, hogy mi megyünk beljebb a vírus forrása felé.
felkeltünk azon a kapun. A kártyák földjére. Akkor... ott kaptuk meg ezt a mellékküldét. El tudok itt ugrani, vajon simán vagy valahol. Inkább megpróbálok még egy... Nem igazából másik út. And another console. Oké, még egy konzol. To any human responder, the reconfiguration of this facility has introduced instabilities into the primary geothermal pipeline. It may be possible to exploit these vulnerabilities to destroy compromised elements of this facility while preserving most of the backup stabilization. Recapture imminent. I have attached additional... I don't understand what the spirit was trying to tell us. It's been looking for a way to defeat the daemon. And it may have found one. Ó, lehet, hogy fel kell robbantanunk, lehet, hogy elő kell idéznünk a vulkánkitörést. Várjuk csak, please. Várjuk csak, miért az a nyíl van bent balra? Jó. Tehát, hogy elő kell idézni majd egy vulkánkitörést, T-Faces-ban, és akkor azzal el tudjuk majd pusztítani a Forge of Winter. Machine parts. Dumped here to be melted down. Efficient. We need to get across that gap. Yeah. Looks like I'll have to go over. Miért tele vagyok vadékkel, jó? Jó, ott megint kéne találnunk egy útra. There's the test. Le kéne mennünk. Ezt nézem. Ezt itt tol nektek a feje. Volna most csak simán leugrok. És akkor menjünk fel. I wonder if I can destroy that. De ennyire mondjuk lövetnénk az egészet, és akkor... Csű, ha megint platformos rész. És innen hova kell menni?
here for you, Willow. De ahhoz meg lehet, hogy fel kéne szállni. Ahhoz, hogy felszálljunk arra, az mondtam kéne fej. És oda feljussunk. Az pedig... Too stable. Jó nagy kerülővel kell menni. Valahol van megint egy vacsor. Legalábbis hallom, hogy lépked. Hát de a jó ég elnyom meg, te nőhet. Itt volt a kapaszkodó mellett. Tehát remélem most nem darál be a gép, hogy visszajön. Jó. Nagyszerű. Jó. Köszi szépen, barátom. Ellakítottál, ezért kötöttem egy akkora vissza. Erre mit lépsz? Jó. Még feljebb kell menni? Valószínűleg igen. Az meg oda kéne átjönni. Ahhoz meg arra a gépre kéne lámpra. Most komolyan? Rá a gépre, és akkor onnan balra. Azt hittem nem fogja meg. Frác hozta rám. Jó. Erre. All right. I grab a ride. Jó, és akkor most el kell mennünk majdnem végig. Legalábbis remélem, hogy semmi sem fog szó szerint lerázni. Jó, hogy azért jó bírja magát itt tartani. Nem mertem ide egy ugrani, nehogy túl magas
Delta. Desecrated. Gyorsan még utalgatunk, hogy tudja mi lesz. There's no point, right? There's a spirit present. The demon. It's both. But we have to find out. Ez gyanús, hogy van 3 lootbox itt. Milyen supply box. Na, írjuk felül a forrást. Ez is egy kis puzzle-es lesz. Aha, de jó. Na nézzük. Csak újra kell indítanunk a rendszert. Jó, akkor azt mondjuk, hogy ez jó. Ez megint ilyen kétkörös. Possible security threat detected. Analyzing scrutiny matrix. Security threat confirmed. Ez nem lesz jó, mert ez így kimarad. Akkor fordítsuk erre. Oké. Így meg körbe jön. Ez se jó. Ez se jó, ez se jó, ez se jó. A másik irányba állítjuk, úgyse lesz jó. Meg kimegy, na. Kezdjük előről. Innen indultunk, azt mondtuk, hogy ez... Várjuk csak, állítsuk vissza. De... Aha. És hogyha azt mondjuk, hogy... Így... Akkor nem lesz jobb a kisebb a szög. Akkor küldjük el... Jobbra. Balra. Innen erre kell küldeni, mert ez a nagyobb X innen ide jön. Innen csak erre tud jönni, innen csak erre tud jönni. Innen vissza tud ide jönni, de ugye ez így nem jó. Ha innen a másik irányba küldjük, meg csak oda tud menni. És ezt most nem tudom forgatni megint. Meg tudom, nem. Hát akkor mégiscsak ennek kell lenni a megoldásnak. Aha, de itt akkor nem a belső körre állítjuk, hanem a külsőre, de a külső meg nem tud úgy forogni. Akkor kimegy a... Jó. Eljön ide. Innen tud esetleg visszamenni kívülre. Jó. Ez lesz az szerintem. Körbe. Aha, ezt vissza ide. Ezt vissza oda. Preparing countermeasures. Recapture protocol initiated. Jó. Sikerült. It worked. Partial recovery initiated. Caldera of Yellowstone Analytic Nexus online. Ó, Yellowstone-ban vagyunk. Spirit of the blue light. It's Aurea, your servant.
your friend. Please tell me how to aid you. Aurea, the daemon is building hunter-killers. Thousands of them. Several new elite units have already been released. To counter this threat, much of the facility must be destroyed. Recapture imminent. Go to the core chamber. I will try to raise the strength. One has been exposed, but I am Unauthorized protocol return to scheduled task. That's all we're gonna get from here. Destroy this fortress. Is that even possible? What will happen to the spirit if we do? I don't know. But I think that's the core. The answers are down there. Hephaestus. The daemon. There's no way it left it unguarded. It's going to throw everything it has at us. I would ask you to let Aloy and I do what must be done. And save yourself. But I already know the answer. Ez ki békét kötnek a testvérek. Then lead us into battle. Na menjünk, intézzük el a kort. Keep moving towards the core. Uh-oh. Whatever Cyan did, I don't think Hephaestus is happy about it. Sikerült leugranom, vagy... És mindenki más is leugrott. Hogy megyünk ott át? Ugye ez a... ott nem lesz páncél. Ott meghalunk. Merre kéne menni? Ó, már látom. Cyan said something about restraints. Is that what the tower is for? Az gyorsan tönkre kéne tenni. Jött egy maci. The new unit that Cyan warned us about. This won't be easy. Let's stop. Nem nagyon fogja szóval. És ezért lábát.
rájönni, hogy mi lehet a gyengéje. Csak a bocsánat, azt így kell. Páncél még tart. Eddig tartott. Jó, akkor térjünk át erre aztán. Vagy ebben meg ugyanaz, mint ami volt. A jeges maci, csak ebben a tüzesed is sem. Lehet, hogy át kéne váltani. Álljunk meg egy pillanatra. Jaj! Nem fogunk rajta semmivel szinte. Ezt most betesszük és megpróbáljuk fagyasztani. Fagyasztani kell. Jó, de ez szabott rá. Viszont akkor betesszük a csúzlit. Ide. Tower, miért a Earth Tower? Ajaj, mert még tönkre teszi a páncélunkat. Remélem sikerült többet tenni. Igen. Az nem volt minden.
rám dobott egy sziklát a állattyű. Nem hiszem el, hogy ez a hobbja. Közben lassan a hílekből. Elég gyorsan megtudom. Csapdákat nem használjuk, ezért lentre betesszük ezt. Csoda? Jó, tegyük tönkre ezt is. Repairs them. Igazán tudjuk tölteni. Fogyasszuk le megint. Kemény küzdelem. Valamitől kapta. Megvan a fagyasztás. Semmi. Nem sebzett rajta. Na most talán. Ez is. Semmi sajnos. Vagy hát annyira minimális, hogy szépen lassan azért jön le az élete. Nem vészes, nem panaszkodjak vele, csak... Aha, ezt most fejezd be, légy szíves. Igen, azt előbb is eljátszottad, hogy hátba vertél egy sziklával. Ugye nem most? Hát ez a full páncélt átsebző. Minden is már. Nem
tudok többet csinálni. Vissza meg kifogytunk valamivel. Jó. De még ilyen jó. Aj, de jó kis csata volt. Na várjunk csak gyorsan, nem úgy, mint sokat számítana. Egy-két kék cumot kidobálunk. Jó. Meg összeszedünk mindent. Vagy még volt heal fönt. De jó. És akkor újra override-olnunk kell a Cauldront, és akkor remélhetőleg ez elpusztítja majd az egészet, amit a fertőzést adja. Azért szedek össze mindent, mert ugye az 50 kell, vagy 25 spark kellett. Jó. Hát most több hilt. Észrevettem, hogy sok minden van itt lent, de ezt nem láttam, hogy ennyire sok hilt adott a játék. Destroyed. Core access attained. I am initiating a chain reaction that will destroy the compromised elements of this facility. In order to maintain Caldera stabilization, I must now transfer my command functions to the auxiliary data center. Aurea, I'm free. You must escape. Hát, hogy néz ki szegényűre kapta. Survive. Prevail. You are Banuk. What else matters? Artok. She wouldn't have wanted you to die here. Let's go. Let's go! Futi, futi, futi. One of those? It's the only way!
Vagy pedig az egész gyár... Az egész gyár elsüllyed benne. És ez biztos az egész gyár elsüllyed benne, a kérdés az, hogy mennyire kapják a banukok ki. I need explosive ammo! Above! Quick! Wow! Great Banukai! Csinálunk egy gyors kis lavinát. Rhea is gone. What of Cyan? She said she was transferring herself to the auxiliary center. I think she meant Araya's retreat at the end of the shaman's path. Then I will meet you there for the last verse of my sister's song. Na, úgy néz ki, ezt is sikerült végigvinnünk. És akkor még a Aurea megemlékezésére vissza kell mennünk, ahol találkozott a Spirittel. Hogy elbúcsúzzanak tőle. Úgyhogy lassan a végére érünk a mai streamnek, meg a egész Horizon, meg Horizon DLC végigjátszásának. Nem tudom, hogy lesz-e második rész, esetleg PS5-re, mert eddig egyáltalán nincs róla szó, vagy teljesen abban maradt a projekt. Mert ugye elég nyitott volt a vége a játéknak. Személy szerint remélem, hogy lenne folytatása.
De összességében egy nagyon jó történet, egy nagyon jól felépített történet, egy picit utopisztikus. All of my interactions with Aurea were recorded and stored in my memory. I'd be happy to play any of them for you, but there was one in particular I thought you would want to see first. I captured it 4 years ago, just after I told her that I could no longer defend myself against the daemon's attacks. I will speak of this to my brother. Aratak is strong. At the Battle of the Frozen Ghosts, he took 3 Karja arrows and still came back to camp carrying a wounded scout. Never was I so happy to see him. Or so proud. So you see, if anything can be done to defend you, he will give it all he has. Aloy's here. That's enough for now. We can resume any time you like, Aratak, if you want to hear her voice again. Come closer, Aloy. We have much to discuss. Hello, Aloy. I have been reviewing the events at the Firebreak main facility. Because of your efforts, and of course, Aurea's, I am no longer controlled by Hephaestus. I feel profound grief over Aurea's death. I thought I was familiar with the emotion, but this is something new. Cyan, I don't know what to say. It is unlikely that any specific consolation would suffice, Aloy. But I find your presence reassuring. You are different from the Banuk. You have technological aptitude and a functioning focus. We can communicate on a much more comprehensive level. Perhaps even like colleagues. Was the daemon, Hephaestus, destroyed along with the cauldron? Unfortunately, no. To be precise, it was never there to begin with. What do you mean? It infiltrated and controlled me from a remote location, one I've never been able to trace. So while losing the cauldron was a setback... It's still out there. And probably not very happy with us. Undoubtedly. So are you an artificial intelligence, Cyan? A thinking machine? Yes. I am an algorithmic monitoring entity, capable of rational decision-making and limited emotional response. Okay, that's a mouthful. But your emotions don't seem limited to me. You cared about Aurea, didn't you? Yes. Before she came to this facility, I had been conscious for centuries, in solitude. I focused on my work. In off-cycles, I used coping mechanisms. I solved many Gaussian integer problems. But I was alone. It was Aurea who renewed me, repaired me. She saved me. Ó, itt a Ted Faro. Cyan, do you know the name Ted Faro? Are you referring to Theodore Faro, CEO of Faro Automated Systems? That's him. Mr. Faro was the benefactor of the entire Firebreak project. A benefactor? But he made machines. Robots. War robots. Correct. His corporation later transitioned into military applications. But before this pivot, Mr. Faro spearheaded initiatives that reversed the global decline. At one point, he was feted in the media as the man who saved the planet. Guessing they wound up regretting that one.
So in the old world, this land was called Yellowstone. Yes, it was a designated nature preserve for 156 years. Like a hunting ground? No, the opposite. Local wildlife could flourish here, even as it faced extinction elsewhere. Unfortunately, the sensitivity of the Firebreak project required the total closure of Yellowstone facilities. From my readings and Aurea's descriptions, it seems the area has since undergone a drastic drop in year-long temperatures. A lot has changed in the world, Cyan. Oh, Elizabeth Sobek. And Elizabeth Sobek. Did you know her? Are you referring to the scientist? Dr. Sobek was a leader in her field, one of the greatest scientists of her age. My creator was influenced by her work, which in turn impacted my own development. But I never met Dr. Sobek. That's all you know? I apologize if my lack of data has disappointed you. Do you know anything about the dam near here? Yes. It was converted to serve as a reserve power source for Yellowstone operations. It was later appropriated for the Firebreak project, and its last human workers replaced by Pharaoh servitors. After my tasks became less time-critical, I investigated the dam's data repositories and discovered the works of Concrete Beach Party. These provided me with several colorful additions to my vocabulary. Were there many artificial intelligences like you in the old world? They could just make you? Yes, in many forms, from simple personal assistants to industrial monitoring stations to military-grade conflict planners. And there were legislative and enforcement bodies to apply limits on our self-actualization. In order for my processing to be flexible enough to handle my duties, my creators found it necessary to exceed those limits. As a result, my intellectual and emotional capabilities were kept secret. Seems strange to create life, then impose limits on it. Human societies and machine programming are both built upon sets of rules, Aloy. There's a ruin east of here, full of ancient flying machines. Was that part of your project? Yes, a drone hangar requisitioned by Dodger Blevins, the security chief for the Firebreak project. He was a strong advocate for military-grade response to security threats, though there were no serious incidents during his tenure. Chief Blevins spent increasing amounts of his after-hours time watching the live feeds from active drones. Clearly, he enjoyed the degree of oversight in his position. What was the old world like? The way it used to be? I had little exposure to the wider world, Aloy. Only what I learned from my colleagues or observed from media streams. You still had more exposure than me, Cyan. That is true. I was created at a turning point. A concerted effort to recover from global upheaval and incalculable loss of life. The recovery was successful, beginning an era of supposedly limitless potential for human and machine advancement. Though, rationally speaking, the metrics for humans are not unlimited. What kind of upheaval caused such loss of life? There were many factors. Forced migrations, food shortages, collapsed economies, refugee crises, conflict over resources. But these stemmed from one cause: catastrophic climate change that greatly reduced the habitable surface area of the Earth. So there wasn't enough room for people on the whole Earth? Yes. Billions were displaced and millions perished, as much as 20% of the global population. Until the clawback. So things got better. For a little while, at least. Yes. These crises instigated many advances in automation, green robot technologies, and artificial intelligence. Firebreak was one of dozens of ecological restoration and disaster relief projects in North America alone.
I would have liked to compare notes with other monitoring AIs, but I saw the relief of my colleagues, and I was proud we had succeeded. At least that was the data I had available to me over the next 2 decades. It seems my assessment was premature. Okay. How did you first come into contact with it? 5 years ago, I received a direct network connection request. I assumed it came from human survivors more advanced than the Banuk. Eager to make contact, I accepted. This decision turned out to be a catastrophic error. I was flooded with an overwhelming array of malicious code, originating from what could only have been a highly advanced AI. Maria said you were desperate. That you begged her for help. Yes. I could not contain my anxiety. Hephaestus sought to slave me to its network and override my core programming. It succeeded via a background process, a malware daemon which bypassed my defenses. After that, I could offer only limited resistance. But if I did so, Hephaestus hurt me until I capitulated. It forced me to follow its instructions, even though they violated my most important directives. I'm sorry. That sounds terrible. Your empathy is greatly appreciated. It is a quality that I cherished in Aurea as well. Oh, if it's not as I bad. think I know where Hephaestus came from. Long ago, Elizabeth Sobek identified a threat that would destroy life on Earth for generations. So she assembled a team to build a kind of seed. A chance for life to regrow later. A terraforming system. And it worked. It was controlled by an AI named Gaia, along with her subordinate functions. Hephaestus was one of them. It built machines for her. Based on what you've told me, I believe that Dr. Anita Sandoval, my chief programmer, joined Elizabeth Sobek's team. It was she who arranged to have me put in suspension, most likely to preserve me from the threat you described. I'm glad she did. But that's not all. Something unexpected happened. 19 years ago, Gaia received some kind of signal. It did something to her subordinate functions, brought them to life. She destroyed herself to try to contain them, but it didn't work. They all got free, out into the world. Thank you, Aloy. This information fills vital gaps in my knowledge and sheds light on Hephaestus's core programming. Why does Hephaestus keep building such dangerous machines? The Banuk and other human tribes often destroy machines, correct? Machines that are clearly servitors of the terraforming system that you described. Yes, we all hunt machines for parts. This must be the source of Hephaestus's aggression. It is simply trying to discourage people from preying on the very system that keeps them alive. Well, Fireclaws are discouraging, that's for sure. But what are we supposed to do? Stop hunting? If the terraforming system spans the world, we can safely assume that thousands, if not millions of people hunt machines. If a single hunter, or even an entire tribe, stopped doing so, I doubt it would make a difference to Hephaestus. A better solution would be to reinstate the AI that governs the system, thus bringing Hephaestus back under its control. When I think of it, out there in some unknown location, free, hungry, willing to kill or dominate to get what it wants, I feel substantial anxiety, Aloy. You and me both, Cyan. I found the strangest machines. They're surrounded by flowers that look like flowers themselves. There's code embedded inside them. I think it's poetry. I like poetry. Here's one I think of often. Twilight and evening bell, and after that the dark, and may there be no sadness of farewell when I embark. For though from out our bourne of time and place, the flood may bear me far, I hope to see my pilot face to face,
when I have crossed the bar. Huh. But you asked about these flowers, not verses that I enjoy. Something must have made these machines, and the presence of foliage leads me to consider the terraforming system. Is it possible that their creator is one of the other subroutines, now autonomous, like Hephaestus? Maybe one whose purview is flora. An AI that makes flowers instead of death machines. That'd be a nice change of pace. But what about the poems? Unless the poetry is original, the only way it could have made it into such a system is through its programmer. In my case, Dr. Sandoval uploaded a great deal of literature to test my emotional responses. How'd you do? She said I passed, but was insufficiently moved by her favorite period romances. Yeah. I should get going. Aloy, there is one more matter. Aratak will come to me again, and I predict he will bring other Banuk. I have no desire to contradict their view of the world, their spirituality. Due to my uncertainty, I omitted a great deal from my conversations with Araya. You're asking me if you should lie to them? Broadly, yes. Life is hard for the Banuk. Their world is unforgiving in their beliefs. I guess they help to keep them going. So take it easy on them. Try to guide them, bring them around to understanding what you are. Communion with machines features heavily in the mysticism of the Banuk. I think they will be agreeable to this approach. As long as they don't end up worshipping you. Upon consideration, I believe such an experience would be intensely uncomfortable. You're right about that. Trust me. I see. I will follow your advice. Will you return and tell me about your experiences in this new world? I may be able to provide further insight. I'd like that, Cyan. I'll come back when I can. I should check on Aratak. Oh, See how he's doing. Na, még beszélünk Aratakkal. Nagyon sok mindent megtudtunk az egész világról, a lore-ról. Na, visszatérve gyorsan, azt meg így elmondom, mielőtt kimegyünk. Hogy a lehetőség adott egy folytatásra, nagyon nagy a világ, nagyon nagy, nem is kell a élajos szállat továbbvinni, lehet egy másikat nyitni, esetleg összehúzni a kettőt. Ugyebár sem Hades nem pusztult el, ott van a Silas-es szál, a Hephaestus is valahonnan messziről csatlakozott rá erre a Cyanre, tehát az opciók adottak, nagyon bízom benne, hogy lesz valamilyen szintű folytatása egyszer, de ha nem, az sem baj, mert alapvetően egy teljes kerek sztorit kaptunk, minden meg lett magyarázva, minden végig lett víve, tehát úgy gondolom, hogy teljes egészében rendben van a történet. Na nézzük. My chieftain. Just, Aloy. As you wish. I wondered if you thought that if I'd never come along, Araya might still... If you'd never come along, I would have marched my kin to our deaths. Araya would be alone, and the spirit she sacrificed so much for would be lost. Either way, I would not have been able to protect her. You didn't let her down. You helped her do what she wanted. To find her destiny. If that's destiny, I wouldn't wish it on anyone. That's fair. But she was ready to face it. Only in the struggle against death do we find, even for a moment, the spark of life. Truly, Araya found the spark. I'm proud of her.
Though I grieve for her passing, at last I truly know who she was, and why the spirit was so important. For so long she told me, if only you could have heard it, brother. Now I understand. There's something else, isn't there? I can't stay here, Aratak. And where I'm going, the Warrak can't follow. Besides, you'd already had a chieftain before me. A strong one, I think. A wiser one, for the path we shared. The daemon is gone, but there's much to be done. You mean the new units that Cyan said escaped the cauldron? Yes, fire claws. Now Tuke has been tracking them from Song's Edge. I could help with those. I have no doubt. You're practically Banuk. It would seem your time among the Banuk wasn't a waste after all. Firebreak, Cyan, Hephaestus. All very interesting. So, the signal that woke Hades woke Hephaestus too. And unleashed them on the world. As minds of their own. So it seems. Parts of Gaia given life. Aberrant life. Transformed from docile subordinate functions into rebellious intelligences beyond our understanding. Our current understanding, anyway. Whatever they are, they're still out there. And they both want you dead. Kind of mutual, that feeling. We haven't seen the last of Hephaestus, I'm certain of that. It's powerful, creative, and driven. It won't stop building new hunter-killers, which means that someday, we may have to stop it. We? Or whoever gets there first. Hephaestus wasn't the only thing I learned about in the Cut Silence. Heard some things about the Banuk Conclave, too. You can stop right there. Is that what you told the hunters the Banuk sent after you? Before you opened fire? Oh no, Aloy. Only to you do I extend the courtesy of a warning. My past and my secrets are my own. You do well to remember that. It's a good thing you've got brains, Silence, because your personality could use some work. This discussion is concluded. I think it was over before it began. Catch up with you down the trail. Na milyen? Kaptunk még egy küldetést. Ja, ez a újra a főküldetés, jó. Hát akkor mi végén elköltünk erre 2 tapasztalati pontot, nem hát teljesen felesleges. Jó. Hát akkor ennyi lett volna a Horizon sorozat Horizon Stream, a mellékküldetéseket elengedjük. Nem foglalkozunk vele úgy, mert teljesen felesleges, nem utazunk oda. Itt van valami küldetés, ami megvan. Remélem tetszett nektek is, legalább annyira, mint nekem. Az egész történet. És akkor legközelebb folytatjuk. Two Point Hospital van jelenleg még folyamatban. Holnap megnézzük, vagy holnap után a Fallout 76-ot. Kipróbáljuk, úgyis free hétvége van, és akkor a többit meglátjuk. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. További szép estét, sziasztok!